ezt a gomb, nem, azt utána nem jó. Így jó? Nézd meg. Most megy. Nem mászkálj sehova, hogyha élni akarsz? Nem fenyegető, mondtam. Annyit tegyünk, hogy tényleg, amikor végre van, hogy nem tudom odébb húzni. Csak kihúzom. nem tudom, hogy mennyi töltöttsége van. Akkor hagyjuk. Tökéletesen csinálják, olyatok van velük. Kevin, ezt nem láttam. Hárman, háromfélét csináltak. Nem mászkáljál most, jó? Üljél már, menj odébb! Tényleg nagyot rugok. Ütni is tudok. Bújj le az asztal alá. Nem, mert veszem, tényleg üzé. És így búvárúszásban. Lesz még egy? Igen. Egyszer biztos. Ja, nem tudom feltűnni, most még nem érek rá. Veszem, jó? Azt is így akarják meg. Minden. Aha. Még nem veszem be. De. Ez nagyon jó. Mindjárt összeverekednek. Mindegyik alig. Úgy tudják, mindegyiket tud alig. Jó, azért már leülök én Balma is. is minden. Ne előtt föl. Benne vannak, Nem ugye? vagyok én olyan bátor benne. Mennyien veszik. Ott itt. Hoppá. Ezt kapcsolják a legbetegebb, ezt figyelem. De most akkor így... És leültetek meghalni, vagy mi a történet? Tomi! Nem vonják le? Igen, visszaadta, de van még. Nekem nem. Levontak? Nem. Némelyik levonott. Nem. Utolsó. Nagyon bűnös. Van gond, nem kicsi. Ők lesznek a harmadikok. Hát figyelj, van itt 4 ember és abban 3 török csak. Ha 4 csapatból 3 török van. Úgyhogy dobogón lehetnek még. Bár én leszorítanám. Igazából én is. Kéne itt is X-faktorban, ilyen gomb, hogy elég. Hogy nem még ott így mutogatnák. És még lesz még egy. Az előbb olyan volt, hogy 3-an csinálták, 3 egész. és aki mögötte volt, az az előzőről leste, hogy mit kell csinálni, és mindig ilyen fáziskésésben volt. Nagyon aranyosak. De ezt nem láttad, figyelj, 2 beállt így, figyelj, 2 beállt így, csundiba, a harmadiknak így vezekedek, körbenézett, és akkor történik. Szemüveget. Ezeket nem lehet meghívni vendégségbe, ilyen? Belépő. Nem.
Egy ilyen bemutatva ez Kevin, ne röhögjél már ennyire, mert megvernek kint. Késemet adnál vissza. Még fog fogkálni. Leszúrjam. Még kell. Inkább légy. Kint megválnak a törökök. Megéri. Ez így egyik se. Nézd meg, most is. Ők is röhögnek azon, hogy röhögünk. De ha nevettek, akkor menjetek máshol, és